A videót az ORFK Országos Balesetmegelőzési Bizottsága támogatta, hogy mindenki hazaérjen. Sok szeretettel köszöntök ismét mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt, az egyik legnépszerűbb rolleres márka, egyik legnépszerűbb termékével foglalkozom a mostani videóban. Mellettem ugyanis a Kukirin G2 2026-os változata áll, amit a Geekbuying adott kölcsön tesztelésre, és mindössze 162 000 forintért beszerezhető. Ez pedig azért viszonylag olcsónak számít ebben a szegmensben, mégis kapunk egy 800 wattos teljesítményű rollert, méghozzá dupla felfüggesztéssel, mechanikus fékrendszerrel és akár 45 km/h végsebességgel. De ezek az adatok mind eltörpülnek azon tények fontossága mellett, hogy mennyire kell a védőfelszerelés már egy ilyen nagy tempóval száguldozó roller mellé, mert én, aki elvileg tapasztalt vagyok, és bár nem aszfalton jöttem el idáig, hanem ilyen kicsit homokos, poros úton, de semmi durva, akkor estem egy fél órával ezelőtt, hogy csak ez a protektoros felső, illetve a sisak védett meg a komolyabb sérülésektől. Térvédőt nem vettem föl, mert ugye az átlagos hozzáállás, mert minek erre a kis távra, és mégis le is zúztam itt a bőrt róla. Mert valami történt, fogalmam sincs, hogy micsoda, egy olyan mélyedés vagy egy kiálló tégla, amit nem láttam, és már is keresztbe állt a kormány, és én abban a pillanatban a vállamra estem. Mindenem poros, így is hagytam magamat, meg is sérült a roller, pont tojog bele, de legalább fel tudom hívni a figyelmet arra, hogy mennyire a legfontosabb egy ilyen közlekedési formánál az, hogy legyen rajtunk védőruházat, sisak, mert a fejemet ütöttem volna be, kesztyű, mert amúgy lezúztam volna az egész kezemet, és a vállprotektor plusz a mell és hátprotektor, mert ezeket érte a legnagyobb behatás. Szóval itt a Kukirin G2, ami egy árértékarányban tök szuper roller, csak hát már mindenki hozzáfér, és mindenki megy vele, mint a messzes. Vigyázzunk egymással, vigyázzunk magunkra, mert egyébként ez egy roller, egy jó roller, azokkal a kompromisszumokkal, amire azért fel lehet készülni, és amik azért egyáltalán nem jelentenek nagy hátrányt, legalábbis ebben az árkategóriában. Azt pedig légy szíves, írjátok már meg kommentben, hogy szerintetek milyen védőfelszerelés lenne kötelező, vagy mit kellene kötelezővé tenni egy roller használónak. Nem lehet azt mondani, hogy csak a távolság állna jól a Kukirin G2-nek, a márkának a jól ismert szín 3-asa határozza meg a külsőt, a narancságra, sötétszürke és a fekete árnyalatok. Alapvetően egy 26 kg tömegű rollerről beszélünk, tehát mindenképpen kötelező biztosítást kell rá kötni, ami lakóhelytől függően éves szinten nagyjából 6-10 000 forint környékén mozog, de még mindig kisebb összeg, mint hogyha ennek hiányáért a rendőr elkapna és megbüntetne minket. 120 kg a terhelhetősége, és kiváló az anyag használata. Sokat finomítottak egyébként az anyagokon, hiszen azért volt időre, és az első pár kiadásnál voltak összeillesztési vagy éppen összeszerelési problémák. Most sem tökéletesek ezek, de már nincsenek komolyabb recsegések, ropogások, vagy éppen ilyen instabilitások. Viszont azért nyilván megvannak a korlátai ennek a rollernek a magasabb felhasználók számára is, hiszen én 185 cm-re nyúltam, és nekem már egy picit alacsony, de mindenképpen rövid a roller, szóval hosszabb távon az, hogy hátulra ugyan föl tudom rakni a taposóra a lábamat, de azért elég komoly igénybevétel a combizmoknak, szóval nem biztos, hogy ezt így 175-180 cm magasság fölött ajánlanám, pont azért, mivel fiatalabbak vagy alacsonyabbak használják, még inkább ügyeljenek magukra és egymásra. A kormány szélesség viszont tök jó, tehát azért jól meg lehet markolni ezeket a fogantyúkat, és a markolatok is ilyen gumírozott, textúrázott, barázdított kialakítást kaptak, ennek köszönően nem csúszkál rajta a kezünk, viszont ugye nincs is olyan, ami megtámasztaná a csuklónkat, tenyerünket, szóval egy kicsit kényelmetlen, de nem válságos a helyzet. A jobb oldalra került a gázkar, amit így le lehet nyomni hüvelykújjal, és a bekapcsoló gomb, illetve egy kijelző, amit meg sem tudok mutatni, mert ilyen napfényben szinte nem is látszik, de mutatja a töltöttségi szintet, a sebességet, illetve az üzemmódok között is lehet érintő gombok segítségével váltani, tehát ezt nem is fogjuk látni, pedig így kell bekapcsolni a lámpát is, ez egy hülye konstrukció, amin azért kéne egy kicsit javítani. Itt már látszik az esésemnek a helye, tiszta por, meg itt a gumi le is jött egy picikét, ez van, és itt van a index, vagyis az irányjelző, amilyen billenőr kapcsoló segítségével működik jobbra és balra, plusz van egy dudánk, és 2 fékkarunk is. Azt hinni az ember, hogy ez csak egy ilyen dizájn elem, nem, ezt kell beakasztani a taposó hátsó részébe, amikor lecsukjuk egyébként a kormányrudat, és föl szeretnénk emelni ezt a 26 kilós testet, azért elég vaskos a kialakítása a kormányrudnak, és ugye ezt a kis gyors zárat kell így benyomni, a másik oldalon egy reteszt kihúzni, és úgy lehet hátra billenteni, meglehetősen egyszerű és gyors ez a folyamat. Egyébként IPX4, illetve IPX5 védelemmel látták el
kell a rollert, szóval, hogyha a szemekkel az eső használhatjuk, de hogyha nagyon zuhé van, vagy esetleg nagy az eső és a sár, akkor inkább ne guruljunk ezzel, mert a motorban komoly sérülést okozhatunk, és elektronika sem fog örülni neki. 10 tolosak a kerekek, ezek azért eléggé aprócskák, főleg ekkora tempóhoz, és első C-alakú futóművel van dolgunk, rugóstagos felfüggesztése, és hátul is rugóstagos a lengéscsillapítás, mechanikus fékrendszer lassítja a rollert, a taposónak, tehát ahogy mondtam, a hossza azért magasabb felhasználónak nem az igazi, a szélessége okés, és hát nyilván azért összeszerelni könnyű ezt a rollert, hiszen a hátsó sárvédőt kell csak oda illeszteni, illetve az elsőt is föl kell csavarozni, meg a kormányt a helyére rakni. Egyébként még van lámpánk is, tehát azért külsőleg szerintem jól néz ki, de azért tényleg korlátokat szab, legalábbis a felhasználók magasságának a függvényében. A szénkefe nélküli agymotor, ami a hátsó kereket hajtja, 800 wattos névleges és 1200 wattos csúcs teljesítményre képes. Ez azért elegendő a gyártó szerint ilyen 20%-os emelkedő megmászáshoz, majd én meg is mutatom, hogy egy 8-10 fokos emelkedőn mennyire tud felmenni ez a roller egy slunggal. És hát nyilván a végsebessége még gyárilag sincsen lekorlátozva, hiába rendeljük Európából 25 km/h-ra, hanem akár 45-tel is lehet vele rongyolni. Ugye többféle üzemmód van, a reális nyilván ebből azért egy néhány km/h-val kevesebb, de még így is egy ekkora, több mint 25 kg-os rollerrel, hogyha valakivel belezúzunk, hát így 40-nel, 45-tel, az durva lesz, az biztos, mind a személyi, mind pedig az anyagi kár jelentős lesz. Hát igazság szerint azért nyilván még emellé azért megfelelő futóművet társítottak szerencsére, ebből a szempontból nem kell kompromisszumot kötni, mert első-hátsó rugós, tagos, lényegében 4 lengőkaros lengéscsillapítással van dolgunk, egész jó hangolással, aminél viszont már azért érződik, hogy ez messze nem a legfelsőbb kategóriás modellje sem a Kukirinnek, sem pedig a piacnak, hogy mindössze 10 szolosak a gumik, már egy Xiaomi Electric Scooter 6 is 12-est ad, ami azért sokat növel a stabilitáson, akár 40%-kal nagyobb is a tapadási felülete annak a nagyobb keréknek, és ez egy minimálisan ilyen terepkiképzésű, de itt a homokos aszfalton már eléggé bizonytalan, szóval még mindig azt mondom, hogy ez továbbra is inkább a sík, aszfaltozott terepre való roller. Szerencsére a megállás az nem nehéz, hiszen mechanikus fékrendszer gondoskodik a lassításról, méghozzá 160 mm-es tárcsákkal. Ezeknek a működési hatékonysága tök jó, nem hidraulikus fékrendszerről van szó, de ebben az ásában még ez nem is nagyon reális elvárás szerintem, ez is elegendő, még akár a 40-45-ről való lelassuláshoz is. Persze azért a fékút 4 és 10 méter között mozog, szóval nem lehet azonnal megállni vele, de valamennyire előreállító közlekedéssel már igen. Tehát az a helyzet, hogy azért szerintem ezért a 160 pár ezer forintért ez a teljesítmény és ez a tudás azért maximálisan elegendő, és hát igazából megfelelő is. Van ebben elő, gyerekek, nézzétek, hoppá! Hopp, és erre nem figyel valaki, tolja, lenyomja a gázkart, aztán már tessék, így ezzel azért lehet szórakozni, lehet, ugye látjátok ezt az erőt. Na ezért kell vigyázni ezekkel a rollerkel, ezért is. Na igen, hogyha ránézzünk, azért a rollerre látszik, hogy nem volt kicsi az a behatás, ami az esés következtében engem vagy magát ezt a rollert érte, mert az egyik fékkar egy kicsit így lefele, a másik így szintben áll, azért gyárilag ez nem így volt, de hát azt mondják, hogy tér vissza oda, ahol egyébként félelmetes események történtek, itt is vagyok, tehát hogy én ide estem, erre a részre, ide, és itt történt valami, amit továbbra sem értek, mert itt ez a kis pici terület, vagy ez a kis pici mélyedés az, ami engem megviccelt, és nem láttam, és ebből is látszik, mennyire elővigyázatosan kell közlekedni, mert tereprollernek mondják, hát basszus a kialakítása mennyire durva, meg azért a gumiknál is úgy tűnik, hogy bírják majd, aztán közben mégsem. Szóval hát lássuk, hogy mégis hogy lehet ezzel ilyen állapotban terepen menni, mert ettől nem fog inamba szállni a bátorság, egy kicsit furcsa most azért a fékkaroknak a állása, de már érződik a bizonytalanság a kerekeknek, szóval, hogy azért ez nem az igazi, valljuk be, ez így nem a legjobb, ahogy ez most áll, nem csak a roller, hanem maga ez a kerékkialakítás. Tehát persze a lengéscsillapítás az bírja, hát hogy a fenében ne bírná ezeket a körülményeket, hiszen azért mégiscsak első-hátsó rugós tagos felfüggesztésről van szó, de a kerekek azok bizony csúszkálnak ezen a kicsit már homokos részen. Tehát jó, sokkal okésabb, mint mondjuk egy sima városi roller, mondjuk egy Scooter 6, amit legutóbb teszteltem, de függetlenül ettől azért már idefele jövet is éreztem, hogy nem a legjobb erre a területre, pedig egyébként azt hinné az ember, hogy igen, és látszik, hogy hopp, már itt azonnal meg is bicsaklott a roller. Természetesen azért nem ez az elsődleges terepe a Kukirin G2-nek, tiszta sor,
csak nem lehetetlen, vagy legalábbis azt mondaná az ember, hogy na majd ő megmutatja, hogy mégis ezen tud közlekedni, de a rövid kialakítás miatt az ilyen kisebb mélyedések is hát komoly izommunkát hoznak, vagy vonnak maguk után, és hát igen, azért óvatosan kell ezzel a rollerrel közlekedni, nem lehetetlen ilyen bekötőutakon átmenni, nyilván élményt is jelent, csak na ide aztán tényleg kell a ruházat, de legalább meg tudtam mutatni, hogy lehet vele ilyen helyen közlekedni, csak azért már némi bizonytalanság is felüti a fejét. Lássuk viszont, hogy milyen ez a roller az igazán nekivaló aszfalton. Na, hát 800 watt a motor névleges, és 1200 watt, ugye? A csúcs teljesítménye, hát ez gondtalan suhanást tesz lehetővé. A gyártó szerint akár 45 km/h végsebességet is elérhetünk. Sík terepen az én 94 kg tömegem alatt azért a reális inkább ez a 40-42 km/h volt, amit GPS alapján is mértem, és egyébként az óra jól mutatja, max. 1-2 km/h csal, de többet nem. És hát egyértelmű, hogy tényleg amikor aszfalton vagyunk, olyan helyen gurulunk, ahol jó az út minősége, és nem kell emelkedőt megmászni, akkor bizony ez a roller nem hagy kívánnivalót maga után, legalábbis ebben az árkategóriában. De persze azért egy gyorsulás mindig csak egy dolog, az adott sebesség a másik, de azért meg is kéne tudni állni, nem? Hát mégiscsak azért nagy tempóról jön egy kereszteződés, elénk lép valaki, elsőbbséget kell adni, és akkor 30-ról ennyi így nullára lassulni. A mechanikus fékrendszer azért bőven elegendő, ehhez a teljesítményhez nyilván a hidraulikus az jobban adagolható, de azért alapvetően szerintem ezzel sincsen gond, még mindig jobb, mint hogyha esetleg azért itt sima dobfékkel, vagy éppen, nehogy Isten, csak EABS-szel kellene lassulni, hát szerintem a kutya nem is venni a rollert, hogyha így lenne. A komfortos utazáshoz pedig nem csak terep, hanem ilyen sík körülmények között is az első-hátsó rugóstagos felfüggesztés járul hozzá. Egész puha, tehát látszik, hogy itt be tudok rugózni, és akkor ezáltal fel tudom emelni az elejét, vagyis fel tudok ugratni egy kisebb patkára, és azért nem nagyobbra, mert pont, hogy a 10 colos kerekek szabnak határt ennek a patkamászásnak, ugyanis azért egy 11-12 colos abroncs azért jóval jobban tűri az ilyen ugratásokat, illetve patkamászásokat. De hogy az emelkedő megmászást hogy tűri a Kukirin? Most azért lendületből jövök egy 30-szal, erre az egyébként 8-10 fokos általamért emelkedőn, ami hát nem éri el a 20%-ot, amit a gyártó mondott, hogy simán megmássza. Ez már azért a gyomrát megfekszi a Kukirinnek. Itt a Segway 21-el úgy jött föl, mint forró kés a vajban, itt viszont 12-vel, 11-el, 10-zel megyek, és talán fölhoz. Tehát még így éppen. Közben itt nagy volt a trécselés, ez a tracsparti, de láthattátok, hogy föl tudtam jönni az emelkedő tetejéig, de valószínűleg izzott a motor, mondjuk az én hátam is ebben a 40 fokban, de hát a show must go on hozzáállással azért a tartalomgyártás nem állhat meg. Mikor áll meg a Kukirin? Ugye 48 voltos, 15,6 amperórás az akkumulátor, megint csak a gyári specifikációkat mondanám először, 55 km a hatótáv, de hát ehhez 75 kilósnak kell lenni, optimálisnak a környezeti, domborzati viszonyoknak, hát a fene olyan sose lesz igazából, vagy legalábbis nagyon ritka esetben. Szóval jobbkezes utca, balra jelzünk és fordulunk. Szóval azért a reális hatótáv ez a 35 km, de lehet ez 25 is, hogyha nyílgázzon toljuk neki állandóan, lehet ez még 20 km is, hogyha állandóan ilyen durva emelkedőnkön megyünk. Szóval ez mind felhasználó és tényleg hőmérséklet függő is. Én azt mondom, hogy nagy a szórás, de a 20 és 40 km közötti hatótáv azért reálisnak tűnik egy feltöltéssel, és hát nyilván amikor már a feszültség esik, a töltés csökken, akkor a teljesítmény is redukálódik, szóval készüljünk fel arra, hogy már az elején sem tudunk fölmenni komolyabb kaptatókon, a töltöttség végén pedig aztán pedig pláne nem. Illetve ugye nyilván most ejtenék szót magáról a vezethetőségről, hiszen a gyári adatok meg az egyéb specifikációk azok mindig egy részét képezik csak a tesznek. Alapvetően a fékezés, ahogy mondtam, az jó. Tehát a mechanikus fékrendszer tényleg elegendő. Egy minimális nyikorgás azért néha hallható előről, de nem érződik, hogy ez egy nagyon gyenge minőségű alkatrészekből összetákolt jármű lenne.
de hát nyilván nem is a legmagasabb szintű. A másik pedig hát nyilván a magas sebességnél egy C-alakú futómű hogyan viselkedik. Hát most már ilyen 40-nel megyek óra szerint, és egy picikét, egy nagyon minimálisan bizonytalankodik, de ilyen komolyabb szitálást én nem vettem észre, ami azért ezeknél a kialakításoknál gond szokott lenni. Szóval én inkább úgy vagyok vele, hogy azért ilyen 30-32-ig aránylag stabil, utána már azért a kis kerekek, azok azért nem adják meg azt a stabilitást, így ezzel a futóművel karöltve, amire vágyna az ember ilyen tempónál, szóval feleslegesen gyártanak a különböző cégek ilyen rollereket, akkor inkább korlátozzák le, vagy készítsék fel az embereket, meg Magyarországon is legyen kressz és vezetési oktatás, hogy azért felkészüljön mindenki arra, és ez nekem egy abszolút célom, hogy ilyenbe szerepet vállaljak, hogy megmutassam, hogy mégis mi történik egy rollervezetés során, amire sokan csak legyintenek. Tehát így futómű az tényleg egy egész puha kialakítású dolog, szerintem tök szuper, 30 fölött egy minimálisan bizonytalanná válik a roller, a fékhatás az jó, a fékerő szintén, a hatótáv pedig korrekt, de nem kivételes, de mondom, ennyi pénzért, amennyibe ez a roller kerül, azért ezek a kritériumok, amiket mi megfogalmazunk, szerintem teljesülnek, és ezek a kompromisszumok, amiket meg kell kötni, szerintem megköthetők. Na, szóval innen is üdvözlök tehát mindenkit, a Kukirin G2 egy árérték-arany bajnok roller továbbra is. Igazából bivaj erős ahhoz képest, hogy mennyibe kerül, egész kényelmes a futóműve, a mechanikus fékrendszer jól dolgozik, ugyan nincs hozzá applikáció, és hát nyilván mondjuk szerintem 175-180 cm magasság fölött már nem a legkényelmesebb verzió, de mégiscsak azért a kuponkóddal ennyi pénzért a geekbuying.com-ról vám és egyéb költségek nélkül megvásárolható G2 felveszi bárkivel a verseny, mert ugye ott van az Awesome K20 Pro, akár szinte annak a dual változata erősebb kivitelben, az azért nagyon nagy ellenfél. Magyarországi kínálatban esetleg ott van még a Segway Ninebotnak az E3 Pro-ja, vagy éppen a Xiaomi Electric Scooter 6 szériából a 6, esetleg kicsit drágábban a Pro, de nyilván azoknak a képességei nem veszik fel a versenyt ezzel a rollerrel, és hogyha olcsóbban szeretnénk azért hasonló képességeket, de hát időtállóság szempontjából még nem tudni, hogy mit hoz majd, az például a Finzo S11, ami hát alig több mint 100 000 forintért már elcsíphető, és még egyszer elmondom, mivel már ilyen viszonylag elérhető áron kaphatóak ezek a nagy teljesítményű, gyorsan haladó rollerek, a protektoros felső, kesztyű, megfelelő ruházat viselése én szerintem minimum ajánlott, de majdnem nem kötelező lenne, mert tényleg óriási balesetek történhetnek és óriási sérülések is. Na mindegy, a Kukirin G2 nyilván meghatározott kompromisszumokat követel, azért nincs hozzá applikáció, a hatótávja azért nem 50-80-100 km, a futóműve puha, de azért tényes való, hogy óriási sebességnél van egy minimális bizonytalansága, de sokat javítottak rajta, meg hát tényleg a leginkább az a gond vele, hogy nagyon magas felhasználóknak azért nem ajánlható szerintem. Na mit gondoltok róla, vagy mi a véleményetek a szabályozásról, a védőruházatról, mit tennétek kötelezővé, írjatok meg kommentben, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, nézzétek meg a geekbuying.com-on a kínálatot, akár a G2-t, és vigyázzatok magatokra, egymásra. Szép napot, sziasztok!